Milí priatelia, vážení prítomní, fanúšikovia všetkých príjemných vecí, ako napríklad festivalu rómskej kultúry, ktorý je tu teraz už druhý rok pod vedením občianskeho združenia a pod záštitou primátora mesta Šamorín. Je tu festival, ktorý je veľmi atraktívny pre všetkých ľudí, nielen Šamorínčanov, na ktorý vás srdečne pozývame, a má názov Ty len tancuj, kým ti hrám. Srdečne vás všetkých z Erikov vítame. Ahojte! Hát akkor még egyszer, Lácsos Gyívész Romale most már idén másodszor. Mindenkit üdvözlünk itt a Somorjai főtéren, hiszen ez a kulináris Roma Fesztivál immár a második éve. Szia Inka, szép napot kívánok neked is! Hát amint már látjuk, a napocska az ki fogja bírni több, mint valószínű egész estélig, és remélem, hogy ti is itt egészen velünk, hiszen Gyere táncolj cigánylány, ez a fő címe a Kulturális Roma Fesztiválnak itt Somorján, mert a Pierdo Polgári Társulás készített idén is, csak és kizárólag önöknek mindenkinek kellemes szép napot kívánunk. Želáme vám všetkým krásny, príjemný sobotný deň. Máme tu už júl a júl je typický pre Šamorín tým, že sa tu koná rómsky kultúrny festival. Nie len teda pre Rómov a fanúšikov tejto kultúry, ale pre všetkých Šamorínčanov, aj vašich blízkych priateľov. Nezabudnite, dnes nás tu čaká bohatý program, na ktorom budete si môcť vychutnať tradície rómskej kultúry. Budete môcť zistiť, ako sa zabávali predkovia, ktorí proste všetko možné vedeli, cítili, tancovali, spievali, vyrábali. Tak to všetko sa dozvieme tu. Od 12:30 až do 18:00 bude prebiehať workshop hudobníkov rôznych skupín. Ale to si všetko o chvíľu povieme. V tejto chvíli máme možnosť vidieť prípravu fantastických rómskych jedál, o ktoré budú súťažiť 6 tímov. Máme dnes k dispozícii. Všetkých vás srdečne pozdravujeme a verím, že vaše jedlo bude už určite unikátne, bude chutné a samozrejme porodcovia vyhodnotia potom to najlepšie. Takže zdravíme všetkých vás, ktorí ste prišli sem do parku, do centra mesta, aby ste ukázali, čo všetko viete pripraviť. Takže tradícia, rómske jedlá. Úgyhogy a Pierdo Polgári Társulás már reggeltől egészen hajnalig csak és kizárólag önöknek fantasztikus programokkal készült. Amit már itt látják tőlünk jobbkész fél 9-től már 6 csapat kezdett főzni, méghozzá roma ételek főzőversenye folyik itt már reggeltől, úgyhogy sziasztok, mind a 6 csapatot üdvözöljük innen fentről, és hát szurkolunk, szorítunk, igen, integetnek. Hát remélem, hogy már rotyognak a katlanba a fantasztikus ételek. Ami a lényeg ezen a napon, hogy a romák bemutatják az egész kultúrájukat. Az azt jelenti, hogy itt már kezdik például a hagyományos roma ételeket főzni. Ez azt jelenti, hogy nem csak egy magyar gulyást, vagy bármely gulyást fognak főzni, hanem igenis oda lehet menni, és meg lehet kérdezni, csókolom Karcsi bácsi, hogy mit is fognak főzni a mai nap folyamán. Úgyhogy pár pillanaton belül majd mi is lemegyünk, kicsit körbekérdezünk, lehet, hogy már valamelyik csapatnál meg is lehet kóstolni, és pontosan fél egykor fog záródni ennek a versenynek a folyamata, úgyhogy fél egy körül fogjuk majd kihirdetni az eredményhirdetés, hiszen zsűri tagok is majd jönnek kóstolgatni egész nap. Fél egytől egészen este 6 óráig, kérem szépen, zenei workshopok fognak itt folyni, és hát minden kis zegzugból egy kis fantasztikus roma zenét fognak majd hallani, és nem is akármilyen, hanem tényleg minden egyes kis zegzugból más-más milyen roma zenét fognak hallgatni, hiszen itt lesz velünk a Deja Vu, Mezei Ernő, Strézsenyec Dávid, Bottos Tibor duó itt a színpadon egészen este 6-ig, és hát a Szőlősi Gypsy band is itt lesz velünk. Sziasztok! Tak ahojte všetci, verím, že chutné vône jedál, ktoré pripravujú títo naši priatelia, ktorí sem prišli už od skorého rána, vás zlákajú, takže prídete ochotná, dajte si niečo dobré pod zub. Samozrejme vás chceme upozorniť na to, že okrem dobrej hudby tu budete mať celý deň možnosť ochutnať rôzne špeciality, ako napríklad cigánsku pečienku, bravčovú kuráciu, pečenú rybu, kolena, fazulovicu, maďarský guláš, hovädzí, takisto klobásku, pivko, víno, nealko, alko, takže priatelia, máte možnosť sa zabaviť, vychutnať si zábavu až do hlbokej noci a samozrejme, ako Erika už spomínala, budeme tu mať
prezentáciu aj nielen hudby, ale aj rómskych remeselníkov. Príde kováč, drevorezbár, umelecký maliar, budete mať možnosť si dať niečo vyveštiť, pretože tu bude veštkyňa, kúzelník. Samozrejme, čo je veľmi zaujímavé, ak sa chcete dozvedieť, ako žili niektorí slávni, svetoznámi Rómovia, tak bude tu aj výstava svetoznámych fotografií, svetoznámych Rómov. Takisto na svoje si prídu aj deti. Tradičné detské hry budú prebiehať. Neminie nás jazda na koči a takisto aj výučba rómskych tancov. Takže verím, že všetci si prídeme na svoje a budeme odchádzať po polnoci naozaj s úsmevom na tvári a budeme spomínať, že Rómsky festival, druhý ročník, ktorý je pod vedením občianskeho združenia Pierdo, tak bude mať naozaj veľký úspech, takže všetkých vás srdečne pozývame a samozrejme sa tešíme už aj na vyhodnotenie, ktoré jedlo bolo najlepšie, takže 6 tímov sa usiluje vyčarovať, vykozliť to najlepšie. Úgyhogy még egyszer szeretnék invitálni mindenkit, főleg a hölgyeket, hogy a mai nap folyamán biztos, hogy nem kell főzniük, hiszen itt a Sátoros utcában velünk szembe fantasztikus cigánypecsenyét ehetnek, sült halat, csülköt, babgulyást, magyar gulyás, kolbászt és persze egész nap fantasztikus csapolt, sört is ihatnak, amit már elárultak itt, hogy nagyon finom barna sört is lehet majd inni. Hát a hölgyeknek megsúgjuk, hogy nagyon jó, nem csak a vesére, hanem állítólag nőnek tőle a mellek is, úgyhogy már oda megyünk az Inkával, és meg fogjuk kóstolni, az biztos. De hát persze, hogy nem alkoholos italokat is, hiszen nagyon meleg van, úgyhogy inni kell majd egész nap folyamán, úgyhogy mindenkinek jó étvágyat kívánunk. De hát ami az egész nap folyamán nem csak ételt és italt fognak itt majd megkóstolni és inni, hanem kérem szépen, aki kíváncsi a jövőjére, itt lesz velünk egész nap egy jósnő, úgyhogy ki lehet majd jósolni, és mi is vár önökre a későbbiek folyamán, illetve a gyerekeket majd elkápráztatja a bűvész, roma mesterségek bemutatása is folyamatban fog itt menni egész nap, tehát kovács, fafaragó és festő művész is, illetve kérem szépen egy kiállítás, képkiállítás lesz világhírű romákról, úgyhogy az majd itt az MNV-ben. Józsi bácsi olyan.
Hölgyeim és uraim, mindenkit sok-sok szeretettel várnak október 23-án egy fergeteges Roma Fesztiválra, szintén, amelynek a címe Ismerjük meg jobban egymást. Takže tento sympatický dedo s vnučkou reprezentuje komunitné centrum Romov z Topolníkov. Ako ďalší tým je Gaži Band, ktorí dnes varili hovedzí a bravčový guláš. Sú to švagrovia. Ukážte sa, zdvihnite ručičku, to je Gaži Band, priatelia. Úgyhogy igen, kérem szépen, 3 tagból állt a Gazi Band, marad disznó gulyás. Győztek a mai nap folyamán, és hát érdekesség annyi, hogy most sógorok és sógorparti sógornőkkel főztek ma. Rodinné spoločenstva majú dnes zelenú, ďalšou skupinou je Lukur, traja ľudia, traja priatelia, ktorí varili guláš z hovedzieho líca s domácimi cestovinami. Zvihnite ruku, ukážte sa, kde ste. A harmadik csapat, a Lukur csapat 3 tagból állt, akik főztek marhapofából marha pörköltött házi csúszával. Kérem szépen, hogy sógorjaják, és hát ide jött hozzájuk a Kuruc Ricsi is, hogy egy kicsit kóstolgasson, hiszen ő is a mai nap folyamán itt fel fog lépni, és annyit elárultak magukról, hogy szeretik a cigányzenét, szeretik nagyon a cigány mulatságot, úgyhogy remélem, hogy itt maradnak velünk egészen hajnalig. Ďalším tímom je Šuky tým, Šuky Čapat, ktorí nám dnes uvarili fazulový guláš s kolienkom. A negyedik csapat, a Šuky csapat, hát 2 tagból állt, akik főztek, bab gulyást készítettek a mai nap folyamán, füstöl, csülökből, ők is somorjaiak, család, barát támogatta őket az egész nap, és hát azt mondták, hogy végig itt fognak maradni ők is. És a romáknak azt kívánják, hogy nagyon sok szerencsét és egészséget, és kérem szépen fel van nekem írva, mindenképp ezt kell mondanom, hogy Tet hoven baktale romale. Čo v preklade znamená? Áno, že cítime sa tu dobre a uvarili sme niečo unikátne. Ďalší tým je Joži a jeho rodina, ktorí dnes si pripravili paprečkový perkel. 5. csapat, a Józsi és családja, Rigó Józsibá merre van? Itt van, és már öntöget, nagyon jól tette. Úgyhogy csókolom Rigó Józsibát, körömpörköltött, készített disznóból. És kérem szépen, hát a Józsibá annyit mondott, hogy ő nem szedett semmiféle jegyeket, és azt mondta, hogy nem is akart úgy annyira versenyezni, mert ingyen osztogatta, ugye? Úgyhogy ilyen jótékonysági akcióba ment át majd az egész, úgyhogy köszönjük szépen. 6. skupina Erika, myslím si, že hovorí sama za seba, čiže akí sú, tak to majú aj vo svojom názve. PP skupina, ktorú reprezentuje Laci Bala. És a 6. csapat nem más, mint a PP csapat, Laci Balla főzte a marha pofa gulyást. Tak priatelia, všetci ste tu. Verím, že ste naozaj dali do toho všetko, čo ste mali, svoju chuť, svoju vôľu, všetko to, čo viete, čo ste sa naučili od svojich predkov, tam samozrejme dušu, srdce a takisto aj šikovné ruky a dobrý čuch. Takže ideme na to. Igen, hát az értékeléshez jutottunk, úgyhogy megkérnénk, akik itt maradtak, a 2 zsűri, csak a 2 zsűri, hát nem mondjuk azt, hogy elnökök, hanem 2 elnökről beszélünk. Jó barátok, úgyhogy megkérnénk, hogy adják át az okleveleket, ugye, mert hiszen csak sajnos első 3 díjunk van. Tehát megkérnénk, hogy a üvegbort, ugye a PP csapat, fogadja sok szeretettel, és hát köszönjük szépen, hogy itt voltak velünk, reméljük, hogy még egészen hajnalig itt fogunk szórakozni, együtt bulizni. Takže za účasť želáme všetko dobré. Pepe týmu, ktorý získal fľašu kvalitného vína, odovzdávajú naši porodcovia, Korpič Kristián, Darida Tibor. Takže toto je prvý diplom za účasť, samozrejme s cenou, ideme ďalej. Jó, és megkérnénk, hogy mindenki próbál minden zsűritagok mellé állni, jó? Aby ste sa s nimi aj odfotili, pretože títo páni naozaj majú čo povedať do gastronómie a chutnali naozaj. A másik oklevelet, a részvételét kapja nem más, mint Józsi és családja. Józsi a rodina, gratulujeme. És úgy szintén egy kis hentes csomaggal próbálunk gratulálni a termék eszeróból, Darida Jancsi felajánlásából. Köszönjük szépen, és jó étvágyat kívánunk hozzá. Želáme vám dobrú chuť, takisto jedna fotografia, spomienka a dobrú chuť. Terme Gesero venoval tento darčekový balíček, ktorý je naozaj určite veľmi chutný, tak verím, že budete myslieť aj na dnešný Rómsky kultúrny fesztivál. És ugyanúgy természetesen egy diplomot a részvételért kap nem más, mint a Lukur csapat. Lukur team. Úgy szintén egy termék eszeró hentes csomaggal próbálunk nekik kedveskedni, és hát gratulálni.
Takže takisto od mesiarstva, mesiarské výrobky získavate od Terme Gesero. Srdečne vám blahoželáme. Lukur tým takisto získava cenu za účasť, takže vidíte, že všetci sú odmenení, ale žiaľ Bohu, prvé 3 ceny mohli byť dnes odovzdané a teraz sa pristúpi k tomu, kto z vás, čo ste zostali, bude tretí, druhý a nakoniec prvý víťaz. Tehát a harmadik helyezést, és nagyon szépen köszönjük a támogatást az Optika Orostól, aki felajánlott egy 50 eurós ajándékutalványt. Úgy szintén a Bella Pizzeria felajánlásából egy 20 eurós ajándékutalványt. És aki a harmadik helyezést elnyerte, az majd csülkös pacalt készített disznóból, és van itt egy nagyon aranyos kislánya, Viktória, aki a papájával főzött egész áldott nap. Gratulálunk! Harmadik helyezés! Tretie miesto získava komunitné centrum Rómov z Topolníkov. Starý otec, detko so svojou vnúčkou, no a samozrejme Optika Orož je hlavným partnerom, sponzorom dnesného rómskeho festivalu. Získavate 50-eurovú poukážku, samozrejme na okuliare alebo na to čokoľvek, čo súvisí s videním, pretože Optika Orož je o okuliároch a o to, aby sme mali dobrý zrak. No a samozrejme ešte je tam jedna cena od Bella Italia, poukážka, takže gratulujeme vám. És aki tudja, hogy merre van Nyáros, üzent a Rigó András bácsi, ugye, aki nem más, mint a Roma Közösségi Központ Nyárosdról elnöke. Mindenkit sok-sok szeretettel vár pontosan október 23-án úgy szintén egy Roma fesztiválra, melynek címe Ismerjük meg jobban egymást, úgyhogy lehet, hogy pontosan október 23-án találkozunk Nyárosdon is. Takisto bude ďalší rómsky festival Spoznajme sa znovu lepšie 23. októbra tento rok, takže srdečne vás pozývajú. Tento sympatický starý otec so svojou vnúčkou. Veľký potlesk pre nich. Gratulujeme! A második helyezést nyernek úgy szintén az Optika Orosz felajánlásából innen Somorjáról, úgy szintén egy 50 eurós vásárlási utalvány, illetve a Hotel Samaria Ristorantból egy 30 eurós vásárlási utalvány, illetve jó étvágyat kívánunk majd. És nyerte nem más, mint a 2-es számú csapat és a Gazi Band! Gazi Band, druhé miesto! Získavate takisto poukážku Optika Orož a samozrejme Hotel Samaria vám venoval poukážku, odovzdávajú naši porodcovia, Korpič Kristián a Darida Tibor. Srdečne blahoželáme Gazi Band! Hovädzí a bravčový guláš, milí švagrovia, získal druhé miesto na dnešnom rómskom kultúrnom festivale. Odpoďte sa aj s predsedom občianskeho združenia Pierdo, Alexander Rigo, ktorý je tu pre vás, ktorý toto všetko zorganizoval, za čo mu patrí veľká vďaka, pretože spája kultúry Rómov. És igen, megkérnénk Rigo Mónikát is, hogy jöjjön ide fotózkodni, és hölgyeim és uraim, mindig a 2-es számú csapatnál vagyunk, tehát a második helyezést elnyerte nem más, mint a Gazi Band, akit már emlegettünk, hogy 3 tag főzött, és nem más, mint hogy hölgyeim és uraim, sógorok, és a sógor parti főzött ma, és aki segítettek, azok nem más, mint a sógor nők, és marha disznó gulyást főztek itt egészen reggeltől. No a teraz čakáme na prvé miesto, keďže tu nemáme gong, tak my by sme si ho s Erikom mali vytvoriť. Tak myslím, že keď idete vyučovacou metódou, skúste zvihnúť ruky. Kto je prvý? Első helyezés! Aki elnyerte, hölgyeim és uraim, a fődíjat! Egy hétvégei wellness félpanzió ellátása a Vélia panzióba, Párkányba! Wellness, víkendový pobyt s polpenziou Štúrové! Nyerte nem más, mint a Suki csapat! Hölgyeim és uraim, megvan az első helyezésünk! A mai Kulturális Roma Fesztivál második évadja. Gratulálunk Suki csapatnak, aki babgulyás főztek füstölcsülökből, ők somoriak, családbarát támogatásából főztek egész nap, és azt mondták, hogy végig maradnak, és mivel most már elnyerték az első helyezést, reméljük, hogy ez így is marad, és csak jó kedvel fognak itt szórakozni, és amint már megtanítottak engem is nagyon szép, gyönyörű roma mondattal. Tet hovenbach tale romale! Gratulujeme týmu, ktorý získava prvé miesto. Otočte si ten diplom, aby bolo vidieť aj na fotografii, takže Suki csapat. És megkérném most az összes csapat, hogy álljon ide fel, és próbáljunk egy közös fényképet csinálni. Takže poprosíme všetky týmy, aby sa postavili sem pred pódium, aby sme si urobili jednu...
ktorý už druhým rokom sa koná v našom Šamoríne tu na hlavnom námestí, na ktorom sa vám presne v tejto chvíli predstavujú veľmi kvalitní, špičkoví, profesionálni hudobníci, ktorí majú dočinenia s rómskou kultúrou. No a už o malú chvíľu sa vám predstaví kráľovná cigánskych melódií Monika Rigo so svojimi tanečničkami, na ktorú sme všetci Šamorínčania patrične hrdí, pretože Monika, okrem toho, že sa stala prednedávnou už trojnásobnou mamičkou a narodil sa aj krásny synček, už sa dostala do maximálnej pohody a s veľkou láskou vám dnes zaspieva, predvedie svoje nádherné melódie, takže verím, že všetci budete počúvať, prídete bližšie, zídete sa, zavoláte všetkých svojich blížnych priateľov a prídete sa pozrieť, ako Monika bude spievať a tancovať. No a samozrejme, okrem toho sa už v tejto chvíli môžete aj pokochať na workshopov hudobníkov, ktorí samozrejme aj v týchto chvíľach hrajú, ale keďže Monika bude teraz spievať, tak na ňu sa sústredí pozornosť práve na tomto hlavnom námestí, ale okrem toho takisto je tu kapela Deja Vu, Mezei Ern, Strieženec Dávid, Botoš Tibor Duo, ktorých ste samozrejme mali možnosť pred chvíľou počuť tu na hlavnom pódiu, no a takisto Soleši Gypsy Band. Prezentácia rómskych remeselníkov, to je takisto, priatelia, veľmi dôležité, pretože máte možnosť vidieť, ako pracuje kováč, drevorezbár, umelecký maliar, takisto je tu veštkyňa, ktorá vám vyveští vašu budúcnosť, odovzdávam kamene, ktoré posilnia vaše latviny, kúzelník Ondrej a samozrejme výstava fotografií svetoznámych Rómov, to si nenechajte úsť, pozrite sa pozorne, to všetko, ktorí ľudia patrili teda do tejto rómskej kultúry. No a takisto vás chcem upozorniť, vy, čo máte malé deti a chcete, aby sa trošku aj oni zabavili, tak vás pozývame na tradičné detské hry, ktoré sa konajú napravo odo mňa, takže tuto na tejto strane, ako ukazujem pri pošte, tak tam sú už pripravené hostesky, ktoré sa s vašimi deťmi zahrajú. No a takisto tu budeme mať aj jazdu na koči. No a výučba rómskych tancov nás takisto neminie, takže už teraz dávame priestor kráľovnej cigánskych melódií Monike
Úgyhogy, hölgyeim és uraim, még egyszer mindenkinek kellemes szombati napot kívánunk, és hát nem is fogom húzni az időt, az, hogy mi is vár még a mai nap folyamán önökre, amit mondta Inka kolléganőm is elmondott, azt majd elmondom a fantasztikus koncert után, hiszen nem engedjük a mi cigány dalon koronázott énekesnőjét itt várakozni a napon, és a két fantasztikus táncosának is, úgyhogy élvezzék a jó muzsikát, élvezzék a cigányzenét, élvezzék a gyönyörű hangját, nem másnak, mint az újdonsült háromszoros édesanyjának is, ami kedves, mindig vidám, nagyon szép mosolyú és aranytorgú Riga Mónika! Gyertek gyerekek bulizni! Ilyen testén az életem kihasználó. Egész éjjel ki mellettek búrizol. Máma este kínálatom buliban, buliban. Ülök a szőlőcsikban. Egy duplicát, máma este kínálatom buliban, buliban. Éles az ütemet és táncolj rá a vízban. Máma este kínálatom buliban is van. Önöknek átújtújtanák egyből egy ajándék CD-t. Gratulálok! Lelkezik a zene, hölgyeim és uraim! Hoppá! Gyertek közelebb! Hoppá! Máma este kínálatom buliban. Éles az ütemet és táncolj rá a vízban. Máma este kínálatom buliban. Főleg amikor a felvidéki sancik van. Gyerünk gyerekek! Ilyen testén az életet kihasználó. Egész éjjel kimellettek bulica. Gyertek közelebb! Máma este kínálatom buliban. Főleg amikor a szőlőség van. Tessék itt maradni a szint.
verde. Dale bene, se te bene, a gritar de tandale. Vai ser jogo verde. Se joga daqui a muito bem, de tandale. Se joga Dobre, už odchádzam. Vieš čo, jaký 101 drogéria, tu mám najbližšie. Áno, 101 drogéria. Dobre, buď som tam. Čau. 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 That he said, I said, there was no one at the front to me.
örülünk neki, hogy nincs olyan meleg. Hála jó Istennek, kicsit lement a nap, mindenkinek kicsit könnyebb. Fogadják szeretettel a zenekarunkat, Csornáról érkeztünk, Magyarországról, Gyarmoson, Sopronból. És akkor fogadják szeretettel az intrót a Rongó Gypsy Bandtől. Elsőként. Vártam el, éppen ülni. Lecselt, elég most már, hogy időnk kicsit.
Nem lesz eső, nem kell pakolni. Thank you.